térdig lehetett gázolni a csirkehúsban egy szabolcsi húsüzemben. A szalagról egyenesen a földre esett a hús, onnan szedték fel és vitték tovább a boltokba. A Nébi lebuktatta a rettenetes állapotú vágóhidat, az ellenőrök 24 tonna csirkehúst foglaltak le, és 100 tonna selejtárút semmisítettek meg. A tények összefoglalója után dr. Helik Ferencet, a Nébi igazgatóját kérdezzük majd. Gyomorforgató, sokkoló körülmények fogadták a Nébih ellenőreit ebben az üzemben. Egy bérvágással foglalkozó csirkefeldolgozóban készültek ezek a képek Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. A fagyasztásra szánt termékeket több napig a folyosón tárolták. 24 tonna ismeretlen eredetű terméket vontak ki a forgalomból, ezen kívül a telepen 100 tonna selejtként feltüntetett húst semmisítettek meg. Egy nő azt mondta, a városban sok rém történetet meséltek arról, hogyan dolgozzák fel a csirkéket. Hát elég rossz körülmények közt dolgozzák fel, meg sok a büdös hús, és azt is ugye hordják elfele. Hát nem örülök neki, mert hát ugye én is a boltból vásárolok, és nem szeretném, hogyha az ember valami fertőzött húst vásárolna. Ez biztos, hogy így van. Az üzem működését azonnal felfüggesztette a hatóság. Ahhoz, hogy újra termelhessen, a technológiai hiányosságokat ki kell javítaniuk. Az emberi fogyasztásra alkalmatlan termékek elszállítása és megsemmisítése azonban még több napig eltarthat. Az üzem működtetőjére pedig milliós nagyságrendű büntetést szabhatnak ki. A stúdióban köszöntöm dr. Helik Ferencet, a Nébi kiemelt ügyek igazgatóságának vezetőjét. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Hát nagyon kedves volt ez a hölgy, mármint azért volt kedves, mert nagyon finoman fogalmazott, hogy elég rossz körülmények között. Hát az nyomta festéket nem tud, amit én most mondanék, hogy ezek milyen körülmények szerintem. Ilyenkor mindig elgondolkodik az ember azon, hogy vajon mióta csinálják, és mennyit ehettünk ebből a húsból, az ilyen jellegű húsból. Ez a vágóid már több éve működik, azt hát nem ezért. Tudjuk, ugye csak feltételezzük, hogy remélhetőleg nem ilyen körülmények között. Az biztos, hogy előző években is voltak ott ellenőrzések, és találtunk problémát. Most is azért mentünk oda, mert bizonyos gyanús jelek arra utaltak, hogy nem megfelelően működnek, és ezért történt az ellenőrzés. Mi az a gyanús jel? Mindent részletekben nem akarok elárulni, annyit tudnak el, hogy a kiemelt ügyek igazgatósága 90%-os hatékonysággal működik. Ez azt jelenti, hogy 10-ből, amikor oda megyünk, 9-szer meg is találjuk azt, amit vélelmezünk. Bizonyos jelekből, adatokból, nyílt adatbázisokból, autópályakamerákból, különböző helyekről beszerzett információk alapján végezzük ezeket a célzott ellenőrzéseket, tehát erre is így került sor. Hogyha valaki egyszer megbukott, utána kiemelt figyelmet fordítanak a további ellenőrzésére? Így van, minden esetben akkor fokozott figyelmet fordít az árumozgásokra, a beszerzésekre, a különböző piacokon való megjelenésére, és ez egy kiemelt kockázatot jelent, és ilyenkor visszatérünk. Az jutott eszembe egyébként, hogyha valaki ott dolgozik, nyilván számtalan munkatárs van, akkor neki erkölcsileg, emberileg nem jut eszébe egyáltalán, hogy ezt mondjuk az ő ismerőse is, vagy az ő baráti köre is fogyasztatja ezt a húst? Tehát ebben van neki felelőssége? Ez nagyon fontos, amit ön mondott, hisz a vállalkozásoké mindig az elsődleges felelősség, tehát az élelmiszervállalkozók elsődleges felelőssége az, hogy megfelelő körülmények között dolgozzon, de ami nagyon fontos, hogy övé a felelősség, de a kockázatokat mi fogyasztók vállaljuk föl, hisz rajtunk csattan az ostor, nem állhat minden szalagon, minden üzembe egy ellenőr, és ezért lenne fontos, hogy mindenki tudja azt, hogy az élelmiszer előállítás, az élelmiszer forgalmazás egy veszélyes üzem, hisz az élelmiszert megesszük, és bármi gondot okozhat. Ez nagyon izgalmas kérdés, amit Vivi felvetett, mert hogy tényleg ott emberek dolgoznak, tehát nem csak a tulajdonosok, tehát hogy őket ez nem zavarja, tehát hogy ehhez egyrészt gyomor kell, másrészt meg tényleg azt végig gondolod, hogy hát ez eljuthat végül is az én családom asztalára is. Valahogy, valamilyen úton, módon. Hát, hogy mennyire nem zavarja, ugye ezt jól mutatják a képek, hogy amikor megkezdtük az ellenőrzést, még ment a szalag, és ugyanúgy szedték föl a földről a baromfit és rakták rekeszbe. Ez sajnos az emberi felelőtlenség. Most engem még az izgat ebben a témában, hogy amikor egy ilyen céget, nem is tudom, minek nevezzem már, ez is üzemgyár, csirkegyár, lebuktatnak, akkor ők hogy kerülnek olyan helyzetbe, hogy ezt a tevékenységet később még tudják folytatni? Tehát hogy nem tiltják el őket életük végéig az ilyen tevékenységtől? A jogszabályok, és ez nem hazai, hanem uniós jogszabályok is, csak azt teszik lehetővé, hogy amíg fönnáll a probléma, amíg meg nem szünetteti a hiányosságokat, addig korlátozhatjuk a működését. Jelen esetben ez múlt hét csütörtökön volt az ellenőrzés, hétfő hajnalban újra kezdhették a vágást, hisz megoldották azokat.
azokat a problémákat. Ez egyszerűen felháborít. Ez ugyanolyan, mint amikor valaki állatot bánt. Ugye azt szoktuk mondani, aki állatot bánt, az emberre készül. Tehát aki egyszer ezt megcsinálja, azt nem hiszem, hogy még egyszer nem fogja megpróbálni. Tehát, hogy az megtisztul majd a lelke, és akkor ő szép és jó ember lesz. Tehát, hogy ez hogy van a magyar törvényben? Tehát egy őrületesen nagy rés van, vagy egy hiányosság, nem? Ahogy mondtam, ez nem csak magyar törvény, de azért bele kell gondolni, hogy ma egy embert eltiltunk, másnap a felesége, testvére nevén, rokona nevén alakít egy új céget, és ugyanúgy lehet folytatni tovább. Tehát ezt nem csak Magyarországon, az Unióban se tudják megoldani, és nem lehet kiküszöbölni. A húsgyártásban milyen feltételeknek kell megfelelni? Nagyon szigorúnak, hiszen maga az élelmiszer előállítás, főleg az állati eredetű termékek esetében egy fokozott kockázatot jelent. Részben higiéniai feltételek vannak az üzemre, a dolgozókra, a technológiára, a nyomonkövetésre, tehát egy nagyon bonyolult összetett rendszernek kell megfelelni. Ha ők ennek megfelelnének, akkor innentől kezdve hiába hibáztak, folytathatnák ezt a tevékenységet? Természetesen. Lehet tudni, hogy ők hova szállítottak? Nagyon. Nyilván most név, konkrét név, cím nélkül. Nagyon sok helyre, hisz itt naponta 60 ezer baromfinak a vágására volt engedélyük, tehát ez egy kifejezetten nagy üzem volt. Ez a kereskedelemtől, vendéglátástól, nagykereskedésektől kezdve bárhova kerülhetett. Ha én ettem volna ebből a húsban, mi bajom lehetne tőle? Szerencsére azért a baromfi hús nyersen nem fogyasztja senki, hanem hőkezelve, de ez nem mentesíti természetesen a vállalkozást a felelősség alól, és azt figyeltük, hogy sem a népízöld számára, sem egyéb módon emberi megbetegedésre utaló nyom ezzel az üzemmel kapcsolatban jelen pillanatban még nem volt. Egyébként az ilyen jellegű piszkos tevékenységek száma gyarapodik, vagy csak eddig kevesebbet hallottunk róluk? Eddig kevesebbet hallottunk, azt kell tudni, hogy Magyarországon az élelmiszerbiztonság messze az uniós átlag fölött áll. A vállalkozás a 95-96%-a teljesen jogkövetően működik. Ez a 3-4%, ami mostanában pont amiatt, hogy hatékony a felderítésünk kerül napvilágra, illetve azért is forszírozzuk, mert én úgy gondolom, hogy a legnagyobb visszatartó erő az, hogyha megjelenik a médiában, és látják, hogy igenis lebukhatnak. Ezzel egyetértek én is. Nagyon szépen köszönjük a beszélgetést.